Nem vagyok, és most csinázni fogunk. Újra itt van a zsinünk. Újra itt van a zsinünk. Kezdjük. Halló! Dzsin vagyok. Egy varázslatos gondolatolvasó. Gondolj egy állatra. Ha megvan, mondd, hogy oké. Legyen a hal. Nem értettem. Mondd újra. Oké. Jól van. Hal. Felteszek egy kérdést. Válaszolj rá igennel, nemmel, vagy nem tudommal. Vagy azt is mondhatod, attól függ. Ez szőrös? Nem. Oké. Valamilyen kostátok. Ez már. Ennek vannak fogai? Nem tudom. Rendben van. Vannak szerinted a halaknak. Ennek az állatnak vannak szárnyai? Nem. Érdekes. Ez az állat nagyobb, mint egy foszilabda? Nem. Aha, értem. Ez vízben él? Igen. Képzeld el. Uh-huh. Inkább a Jeanre fordít. Ez az állat pikkelyes? Nem. Nem kígyó, mondom. Ez lábakkal is rendelkezik? Nem. No. Rendben van. Nem tudom mit. Most már van egy tippem. Azt hiszem, a megfejtés egy repülőcsiga. Saját picsája. Á, nem. Csak viccelek. Ennek vannak szemei? Igen. Oké. Még nem kérdeztél, nem... Tudod. Ez az állat nagyon kicsi. Nem. Érdekes. Hol? Ez csíp? Nem. Aha. Értem. Még egy... Ez az állat tóban vagy folyóban él? Igen. Mhm. Tóban vagy folyóban. Ez lapos? Nem. Mit hittél, mi az? Lapos hal? Lápos? Ez az állat rendelkezik teknővel vagy házzal? Nem. Rendben van. Ennek az állatnak vannak csábjai? Nem, Poli. Megismételnéd? Nem. Nem. Nem értettem. Mondd újra. Nem. Megismételnéd? Pohárba, nem. Oké. Na. Azt hiszem, megvan. Ha a varázserőm nem hagy cserben, a feladvány a csikóhal. Igazam van? Igen. Aztán! Én vagyok a legjobb. Gyere, te is játszol. Szeretnél játszani még? Igen. Szuper! Gyere. Ja. Gondolj Gyere. egy állatra. Jössz. Ha Ne, megvan, ne vedd el. mondd, hogy Játsz a oké. Turbo Dokival. Oké. Remek! Nem, azzal játszok. Ennek hosszú farka van? Kutya. Nem. Érdekes. Kutya! Az. Ennek az állatnak karmai vannak? Nem. Nem. Értem. Ez nagyon kicsi. Nem. Nem. Ez az állat tud úszni. Nem. Gondoltam. Ez 4 lábú. Igen. Mondja, Rendben van. Ez az állat vadás. nem. Oké. Ez tud ugrani. Igen. Érdekes. Ez az állat a dzsungelben él. Ki vagyok? Nem. Nem értettem. Rendelkeztek Nem. választani
nyomhatja meg a fejem, ha Nyomtam. felkészít. Haha, gondoltam, hogy te leszel az. Oké. Én választok témát. Válaszolj, és azután nyomd meg a fejem. Jobb lesz, ha sietsz. Nem érek rá egész nap. Mindjárt öntöm. Gyerünk! Valami a totatóból. Viszlát A legközelebb. tutatóból. Mi az a tutató? Mivel elveszik? Nem. Oktatóból iskola. Balra ülő játékos. Te Iskola. következel. Tanárnő. Következő játékos. Biri. Igazgató. Doktor. Nem kell. Szia, Pajti! Doktor. Mi szeretnél? Szuper! Igaz. Iskolabusz. Igazgató. Gondolj egy állatra. Ha megvan, mondom, én Nem tudom. ellenvetik. Aki rosszul válaszolt, legyen egy nullát. Valami, amit szeret. Ami? Megismételnéd? Ami rekesz. Rekesz. Mi repett. Üveg. Ne olyan gyorsan. Mielőtt a következő játékosra kerülne a sor, azt akarom, hogy te válaszolj ismét. Üveg. Ellenvetésed van? Csak nyomjátok meg a fejemet, ha lerend. Aki rosszul válaszolt, vegyen egy nullát. Ő kezdi a következő kört. Ő nyomhatja meg a fejem, ha felkészült. Ja. Valami, amit magaddal viszel kempingezni. Kaja. Sátor. Túlélőkészlet. Téged. Tüzet. Tűzifát. Kocsit. Védőfeszülést. Sátrat. Családot. Anyád. Ruhát. Mi az? Camping. Camping asztal. Pokróc. Pokróc. Játék. Takaró. Akkor mi? Állj, túl késő. Nagy lelkűnek érzem magam. Vegyél! Sehány nullát. Igen, jól értetted. Nulla nullát. Haha. Te kezd el a következő kör. Nyomd meg a fejem, ha kész. Oké, ideje rákapcsolni. Csak valami négyszögletes. Négyszög. Júj! Kocka. Piramis. Tegyél egy nullát. Te Tudom. kezd el a következő kör. Nyomd meg a Csak fejem, már ha készen vagy. szórakozok. Piramis háromszög. Hát tudom, hogy miért csak szórakozok, na. Doboz. Egy rücskös gyümölcs. Rücskös gyümölcs, na az mi? Narancs. Narancs. Újra. Csak nyomjátok meg a fejemet, ha lerendeztétek. Mi? Aki rosszul válaszolt, vegyen egy nullát. Fintaláltuk. Ez a szerencsenapod. Te választhatsz témát. Melyik tetszik? Valami, ami egy templomban található. Vagy egy híres robot. Vagy valami, amit sisakban kell csinálni. Megismétlem. Valami, ami egy templomban található. Valami, ami sisakban kell. Egy híres robot. Vagy valami, amit Mi? sisakban kell csinálni. Mondd ki hangosan a választásod, majd nyomd meg a fejem. Azután add meg az első választ. Mi? Ne csipkedjen, egye. Valamit, amit sisakban kell csinálni. Mi az? Motorozni. Vívni. Mi? Vívni. Vívni. Motorozni. Hoki. Hokizni.
Biciklizni. BMX-ezni. Anyádat megbaszni. Anyádat megbaszni, mert akkor a punci, hogy nem fér be a serget. Egy nullát. Egy kex márka. Egy kekszmárka. Való-e? Apa, mondj egy kekszmárkát. Winner. Winner. Nem. Winner! Winner! Kesz. Válul. Való-e? Michael. Júj! Cukor. Anyád. Új! Stop! Túl késő! Valakit boldoggá teszel, vegyél el egy nullát egy másik játékostól. Ha nincs egy nullát sem, nos, akkor szerencséd van. Te kezd el a következő kört. Nyomd meg a fejem, ha készen vagy. Be kell fejeznünk, mielőtt a kicsi agyatok szétrobban. Na, ugorjunk az utolsó körre. Még bármi megtörténhet, szóval ne adjátok fel. Akik nullát kaptak, vegyék fel valami, amit egy hercegnő visel. Tiara. Júj! Korona. Tiara. Amit egy hercegnő visel. Mi az? Mi az, amit egy hercegnő visel? Korona. Korona. Nem. Ruha. Geci. Punci. Punci védő. Nunci védő. Júj! Nunci védő. Állj, túl késő! Mondtam, hogy a türelmem fogytán van. Jó, adjál meg. Oh-oh! Attól tartok, ez az összes nulla a tiéd. Vég. Ugyan, szedd csak ezt. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, nyomjátok egy lájkot, ha nem, akkor tudjátok mi a dolgotok, és én Milán voltam, és sziasztok!